Erkel szándéka az volt, hogy ő egy belcanto operát írjon meg magyar nyelven. Mostani korunk kíváncsiságának az egyik ága az ősváltozatoknak a meghallgatása. Erkel életében 1844 két esemény miatt is fontos évnek bizonyult. Megnyerte a himnusz megzenésítésére kiírt pályázatot, és megszületett első jelentős operája, egyben az első magyar nemzeti opera, a Hunyadi László. A művet az évtizedek alatt többször átdolgozták, hogy a közönség számára korszerűbbé, befogadhatóbbá tegyék. Az opera egy gyakorlati műfaj, ami azt is jelenti, hogy az elmúlt 200-300-400 évben sokkal kevésbé kezelték szentségként a kottát, a zeneszerző kottáját, a zeneszerző partitúráját, mint manapság. A jelenleg futó előadás alkotói a mű eredeti állapotát, a szerző eredeti szándékait igyekeznek a nézők elé tárni. Egy olyan operát írt akkor meg Erkel, amely jellemzően három komoly hatással bírt, illetve ebből táplálkozott. A belcanto szép éneklés, egy olyan stílus, amely egyrészt szerkesztésében zárt számok fűzéréből áll, recitativo ária, esetleg duett, esetleg kórustétel. Tulajdonképpen a kifejezés szinte első számú eszköze az a dallamvezetés, amin keresztül az énekes énekel. Második nagy hatás a francia nagyoperának a hatása, amely egyrészt tematikus választásában jellemzően valami historikus történelmi eseményt dolgoz föl, nagy tablókkal, esetleg egy szerelmi szállal fűszerezve. Érdemes megjegyezni, hogy Erkel mind a 10 operája magyar történelmi eseményeket dolgoz föl. És ezt nékem szemembe, de pártos volá, És ami plusz, hogy megpróbálta korának ismert magyar színeit, a verbunkost, vagy éppen a cigány zenét egy picit belecsempészni ebbe a muzsikálba. Erkel Ferenc az ősbemutatót követően több változtatást, kiegészítést is végzett művén. 1844-ben az opera legnépszerűbb részei a nyitány, a palotás, a Lagrange-ária, illetve László áriája nem hangzott el, mert hogy ezek mind később kerültek a darabhoz. És hát még egy egészen speciális dolog van az Erkel operákkal, hogy ezek ugye gyakran családi műhelybe készültek és bedolgoztak az Erkel fiúk is. A hunyadi ős változaton az 1860-as évekre kialakult Erkel Ferenc által véglegesített változatot értjük. A széles közönség ugyanakkor nem ezt, hanem a darab 1935-ös átiratát ismeri. Az átdolgozásban Nádasdy Kálmán, Radnai Miklós és Oláh Gusztáv is részt vettek. Ez elsősorban egy szövegátdolgozás volt, amit Nádasdy Kálmán és Oláh Gusztáv végzett, illetve egy dramaturgiai átdolgozás. A kor operai igényeinek megfelelően szabták, varták a darabot. Jellemzően az opera úgy kezdődik, hogy egy kórustétellel kezdünk, ahol beavatjuk a közönséget abba, hogy mi is történik, majd jön egy középszereplőnek egy áriája, aki folytatja a mesélést, hiszen abban a korban nem volt internet, nem voltak programfüzetek. Ugye ezek azok a részek, amiket Radnaiék kivágtak a történetből. A mű ős változatára épülő rendezésbe a többi közt ezek a részek is visszakerültek. Amit itt most Budapesten a közönség hallhat, a Hunyadi László talán legteljesebb formája, de az átdolgozás előtti formája. Tehát az, amiben talán a leggazdagabban mutatja meg magát. 4 felvonásban, de 3 részben, és minden olyan résszel, minden olyan jelenettel, áriával, duettel, amelyek ékszerei ennek a csodálatos operának.